Az egyik leggyakoribb kérdés, ugye a tanulók, és hát szerintem a tanárok szempontjából is, hogy ugye melyik angol verziójú akcentusra gyúrjunk rá. Ugye amikor már B2, C1 környékén van az ember, akkor ugye azért látja, hogy valamelyik irányba el kell mozdulnia, és hát ugye ez egy nehéz kérdés, mert csak az Egyesült Királyságban van kb. 40-50 akcentus, és aztán Amerikában hasonlóképpen, és ugye van ír, és északír, és ausztrál, és kanadai, jamaikai, dél-afrikai. Ugye alapvetően két standardet használunk általában, ugye a Received Pronunciation, ugye ami a Egyesült Királyság standardja, és akkor ugye az USA-ban is van egy standard amerikai. De ugye mi van akkor, hogyha valahogy természetes módon nem ezek felé orientálódsz. Lehet, hogy máshogy ejtenél ki szavakat, és lehet, hogy neked az természetesebb. Itt most nem arról beszélek, hogy ugye valami nagyon, tehát hogy ragaszkodunk akár a magyar, vagy hogyha más ugye nemzetiségű tanulónk lennénk, akkor azoknak a akcentusához, hanem hogy ugye azért itt egy elég komoly képet kapunk. Én annak idején sokáig éltem Dublinban, és ez volt az egyik dolog, amit onnan hazahoztam, hogy tulajdonképpen egy olyan 10-15-20 féle angol akcentust hallottam folyamatosan. Ugye ott voltak az írek, ugye Dublinon belül volt a Dublin 4, meg Dublin 11, akkor ott voltak az északírek, ott onnan megint jött vagy 2-3 fajta, és akkor voltak ugye britek, akik jártak át, de akkor onnan is ugye, ha tényleg számtalan, ugye Cockney, Geordie, Essex, tényleg Scouse, annyiféle. És aztán ugye jöttek amerikaiak, onnan is ki tudja tényleg számtalan, és jártak oda ausztrálok, és éltek ott ugye indiaiak, jamaikaiak, dél-afrikaiak, és akkor ugye ezeknek mind anyanyelvű volt az angol. És akkor most melyik a standard? Az annyiféle kiejtést hallottam ugyanarra a szóra. És oké, hogy te megpróbálsz mondjuk a Received Pronunciation-ra ráállni, mert ugye az a nem tudom, pos, vagy azért, mert azt várják el a nyelvvizsgán, de nem biztos, hogy arra felé tendálsz. Természetesen. Ezt én saját magam is tapasztaltam, ugye próbáltam visszavezetni, hogy ugye nekem elvileg adott lett volna logikus, hogy akkor az írt tanulom meg. Hát ugye egyrészt nagyon nehéz is volt, ugye ezt bevallom. De utána, hogy kutatgattam, akkor arra jutottam, hogy igazából, hogy amit én használok természetesen, az inkább egyfajta brit keverék, ugye nem RP, tehát ugye ezt nem is állítom. És akkor, hogy kutatgattam, akkor úgy visszajutottam oda, hogy ja, várjunk, hát nekem ugye a gyerekkorom az úgy telt el, hogy apukám ugye 3-4 éves koromtól ugye minden nap ugye az egész házba zengett a Beatles, ugye Rolling Stones, vagy éppen a Doors, de mondjuk főleg brit bandák. És ugye ez azért úgy ott pörgött a fejemben éveken át. És akkor utána bejött az MTV Europe, ugye, ahol meg szintén nagyon sok brit műsorvezető volt. És olyan érdekes, hogy a mai napig is, hogyha én beszélek, vagy fel kell olvasnom valamit, akkor annak sokkal inkább egy brit akcentusa vagy benyomata van, vagy lenyomata van, mint mondjuk ír, holott 8 évet éltem Dublinban. Szóval ez egy nagyon érdekes dolog, szóval amikor az ember ezt megpróbálja eldönteni, nekem az lenne a tanácsom, hogy próbálj meg visszamenni ahhoz a benyomáshoz az angol nyelvből, ami legkorábban ért. Szóval amilyen angol verziójú akcentus ért leginkább kisgyerekkorodban, vagy kistini korodban, ugye én azt tanácsolnám, hogy ahhoz kanyarodj vissza, és azt próbáld ugye egyrészt, hogy mondjam, leporolni, és utána pedig fejleszteni.